Hát szervusztok, üdvözöllek titeket egy újabb videóban, korán reggel van, és én sem vagyok normális, mert ilyenkor, amikor aludhatnék egy jót szabad napomon, azért fölkeltem, hogy villamosozzunk, buszozzunk itt a városban, ugyanis nagyon régóta tervezem, hogy utazunk egy kicsikét retro járatokkal, és hát összefüggően úgy akartam megcsinálni ezt a videót, hogy kizárólag retro járatokra szállunk fel, tehát GVM-re, akkor a régi korszerűsítetlen Tátrára, ezen kívül ugye Hévre, meg TV6000-esre, viszont hát csak ilyenkor közlekedik, és hát nehéz dolgom lesz, mert feszített tempóban el kell érnem minden olyan járművet, ami bizonyos vonalakon egy-kettő darab közlekedik. Érdekes lesz ez a kihívás. Tartsatok velem! Hát hideg van, és ezért vagyok hülye, hogy ilyenkor kijöttem. Egyébként korábban volt egy útvonalterv, hogy fogunk így közlekedni, hogy pont a retro járatokkal utazzunk, viszont időről időre változtatják, és össze-vissza járnak, úgyhogy nem fogom tudni, hogy merre megyünk. Mindig arra fog vinni az utunk, amerre közlekednek ezek. Elsősorban ugye évezni fogunk a Szentlélek térig, ez is nevezhető retrónak, az M10-a. Aztán megpróbáljuk elkapni a Szentlélek téren az egy vonalon a Tátra T5 C5-öt, és ha jól láttam, akkor a GVM a 77-es vonalon jár, úgyhogy át fogunk arra szállni, valószínűleg a Puskás Ferenc stadionnál. És leszálltunk a Tátráról itt a Puskás Ferenc stadionnál, és a 77-esen elkapjuk a GVM trollit, szám szerint, vagyis pályaszám szerint a 239-est, amivel majd lemegyünk az Egressy térig, és megpróbálunk egy olyan 3-as villamost kifogni, ami TV6000-essel van, amivel lemegyünk majd a Mexikói útig, onnan 1-es metrózunk Kisföld alattival be a végállomásig, Vörösmarty térig, és onnan elkapjuk a 2-es vonalon az IC-t, majd aztán mondom a továbbiakat.
Nem szállunk le? Benne egy egész a végig. Nem szállunk le? Köszönjük az elindításra. Csak állatról valami az, de most bevisz egész a végig. Most nem szállunk. Itt vannak a földön. Nem az, hogy másik oldal. És ha már retro napot tartunk, akkor a Fornetti sem maradhat ki ebből, hiszen gyerekkoromban rengeteget ettem az iskolába menet. A Bajza utca következik. Az ajtók záródnak. Közben pedig itt sétálgatunk már a Vörösmarty tértől a Vigadó térig, és nagyon nincs egyszerű dolgom, mert a 3-as villamoson, meg itt a Kisföld alattin is olyan sokan voltak, hogy nem tudtam jó felvételeket készíteni, ezért elnézésteket kérem. De hát ugye ezek a retro járművek csak ilyenkor a reggeli csúcsban közlekednek, bár már délelőtt van 10 óra, tehát nem értem, hogy sokan miért nincsenek már munkába vagy iskolában. Lényegtelen, lehet, hogy ők is szabadnaposak, mint én. Az a lényeg, hogy megpróbáljuk elkapni a Ganz csuklóst, ami a Jászai Mari térnél tartózkodik jelenleg, és ha jól láttam, akkor 13 perc múlva lesz itt, vagyis 9 perc múlva, bocsánat, 13-ra, úgyhogy még pont időben vagyunk, és a Boráros téren megpróbálunk elkapni egy lovos Van Holt, amivel lemegyünk majd azt hiszem a Szent Lőrinc úti lakótelepig, és onnan majd Ikarus 412-esezünk.
És leszálltunk itt a Pesterzsébeten a Gubacsi útnál, és hát az a baj, hogy valószínűleg így meg fog szakadni a kihívás, ugyanis a Volvo 7700-asok leginkább az Őrsvezér teréről, illetve Kökiről indulnak, innen pedig Kökire nem tudunk úgy átjutni, hogy ne vegyünk igénybe egy modern járművet, bár talán egy TV6000-essel meg tudnánk ezt tenni határútig, onnan pedig 50-es villamossal le Kispest felé, viszont TV6000-est már igénybe vettünk, maximum ez marad az egyetlen megoldás, és akkor el tudunk jutni talán Kökire. Úgyhogy nem egyszerű a történet, és gondolkoztam eddig a 166-oson is, hiszen itt áll egy régebbi típusú Solo Van Hol, de a 166-os is, mire eljut Ferihegyre, addigra letelik a nap. Emiatt hát lehet, hogy itt megszakítjuk a kihívást, még gyorsan gondolkodom, hogy mi lehet a megoldás. És közben ez nektek nem tűnt fel, mert csak egy vágás volt, de eltelt majdnem 10 perc, mire kitaláltam, hogy mi legyen. Megpróbálok megint TV6000-essel menni 3-as vonalon, eljutni Kőbánya alsóig, és arra gondoltam, hogy elkapom a Lajos Mizseit, méghozzá a retro csörgővel, vagyis nem tudom, hogy retro csörgő lesz, de az biztos, hogy csörgő, mert látom a futárban, a Budapest Go-ban, és hát az a gáz, hogy a Mázsa térnél lerak engem 31-kor, és körülbelül 1 percem lesz, hogy elérjem. Én abban bízok, hogy késik, ahogyan szokott, és emiatt el fogom tudni érni, és azzal bemegyünk Nyugatiba, úgyhogy a mai videóból kimarad a Volvo 7700-as meg a Ikarus 412-es, ennek több oka is van, nem tudok egyszerűen oda eljutni, a másik pedig az, hogy nagyon messze van, tehát ha még el is tudnék jutni, rámenne az egész napom, úgyhogy ezt talán valamikor lefilmezzük a jövőben, most viszont megpróbáljuk még elkapni, ahogyha tudjuk, a Lajos Mizseit. És itt ülünk már a TV6000-esen, és hát tudom, hogy már utaztunk a 3-as vonalon a mai nap folyamán, de hát más nem tudtam tenni, ez az egyetlen egy retro jármű itt, illetve hát a Van Holok, de hát azok Pesterzsébet felé visznek, vagy vissza a Boráros térre, illetve hát a hévek, amik gyakorlatilag nem vezetnek sehova, hiszen nem tudok átszállni, emiatt kénytelen voltam, és így is elengedtem egy kaffot, amivel biztosan elértem volna a Lajos Mizseit, és kockáztatok, de azért, hogy ne csaljak, hanem tényleg csak gyerekkorom járműveivel utazhassak, úgyhogy szorítsatok nekem, hogy késsen annyit a Lajos Mizsei, hogy simán el tudjam kapni Kőbánya alsón. És egy kicsikét változtattunk a terven, hiszen hát a BKV sokkal szarabb basszus, mint a MÁV, és elnézésre káromkodtam, de ez vicc kérdése volt, hogy pont előttünk húzott ki a csörgő, úgyhogy mi még a Balkán utcánál voltunk, vagy hol. Tehát azért az nem semmi, hogy nemhogy 1 perc átszállási időm nem volt, hanem -5 perc átszállási időm. Tehát nem tudom, hogy hogyan lehet ezt így kivitelezni, hogy a MÁV gyorsabb és pontosabb, mint a villamos. De a lényeg, hogy átterveztük, és eljöttem ide az Őrsvezér teréig, tehát nem szálltam le Kőbánya alsón, és úgy döntöttem, hogy mégiscsak Volvo 7700-asozni fogunk, és ezzel fogjuk lezárni majd a videót. Lassú utca felé. Hát ennyi lett volna ez a retro nap. Remélem tetszett, végül is össze tudtuk hozni a Volvo 7700-ast, és a Lajos Mizsei nem fért bele. De egyébként leginkább itt a budapesti közlekedésben szerettem volna nosztalgiázni, úgyhogy ha innen nézzük, akkor egyedül csak a Ikarus 412-es maradt ki, és majdnem beleléptem itt a döglött madárba, szegény alszik, szép álmokat.
Jó, ezzel nem viccelünk, szomorú dolog. A lényeg az, hogy végül is sikerült összehozni, amit akartam, és egyébként pont jó helyen szálltam le itt Rákosfalván, mert be tudok menni vásárolni, ugyanis szeretnék otthon főzni, és remélem tetszett nektek így ez a videó, bár tudom, hogy sokan bele fognak kötni. Nyilván vannak olyan emberek, akik imádnak kötözködni, és azt fogják mondani, hát az a 7700-as mióta volt neked nosztalgia, amikor TFT monitor van rajta, meg világos kék. A te gyerekkorodban még sötétkék volt, meg kijelzős, és el voltak nevezve ezek Emmának, meg mindenféle női névvel. Lehet innen is nézni, vagy bele lehetne kötni akkor a TV6000-esbe is, hogy nem zöld ajtós, hanem fehér ajtaja volt. Lényegtelen, az a lényeg, hogy olyanokat már nem is lehetne nagyon kifogni. A Tátrából azért igyekeztem a rendes C5-öt elkapni, tehát nem a korszerűstettet. Remélem így is össze tudtam nektek hozni. Nem volt egy egyszerű, hiszen nagyon nagy tervezést igényelt. Ugye nem csak a nap elején, hanem nap közben is folyamatosan gondolkoznom kellett, hogy hogyan, merre kell átszállnom, és végül is tényleg csak retro járatokkal jöttünk, tehát nem volt olyan modern jármű, ami közbe jött volna. Hát hazafele már nem lesz egyszerű, mert szeretnék metrózni, úgyhogy az Alstom metró pedig nem retro, viszont még a hévet el fogom nektek kapni, hiszen vissza kell mennem majd az őrsvezértere felé. Köszönöm szépen innen a figyelmet, ha tetszett, akkor lájkoljátok, írjátok meg véleményeteket kommentben, a rossz véleményt is, de egyébként a rossz vélemény olyan, mint a fing, először kellemetlen, néhány percig büdös, de aztán elmúlik, elszáll. Ennyit erről, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!